hogy ma is Isten gyerekeit összegyűltek egybe, hogy az Úrnak tudjunk hálát adni. Mert van miért, van kezünk, lábunk, és öröm a mi szívünkben, hogy van valaki, aki bele tudunk kapaszkodni. Dicsőség legyen az Úrnak. Örülök azok a testvéreknek, meg a testvérek, barátkozók, aki jöttek ma, hogy együtt velünk bemenjünk az Istennek a dicsőségére. Dicsőség az erő Istennek. Szeretném üdvözölni a testvérünk, mindenki ismeri a testvérünk, biztos néztek. Mi szeretettel köszöntünk, de nem úgy, mint vendég. Szoktunk úgy mondani, hogy Uram, hálát adok, hogy elküldted ezen a délután a vendégek, de mi azt mondjuk neki, hogy Isten hozott haza. Halleluja! Dicsőség legyen. Tudjátok, ez a gyülekezet nem a miénk, hanem a Jézusé. Amen. És mindenki, aki ide belelép az Isten házába, te már itt hazaérte. Tudjátok miért? Mert Isten vár téged. És Isten át akarja élni téged, és egy csodálatos nap lesz, egy csodálatos délután a te számodra, az én számomra is testvérem és drága barátkozó. Tudjátok miért? Mert az Úr ma meg fog áldani. Jézus lesz az, aki át fog élni téged. Jézus lesz az, aki ma fel fog emelni téged. A te bűneid le fogja törölni, ha te valójában elfogadod ma Jézus Krisztus a te szívedbe. Áldott legyen az Úrnak a neve. Úgy szeretnénk, ahogy szoktunk testvéreim, hogy felálljunk és megyünk egy szíve, egy lélekbe az Úrnak a jelenlétében, jó? És kérünk együtt az Urat, hogy ma ő legyen, aki munkálkodik, ő legyen, aki jelen van. És tudjátok, van egy drága, azt mondja, Istennek a jelenlétében mi történik? Szabadulás és gyógyulás van. Ha ma te beteg vagy, ha te ma szabadulni akarsz, ma Isten fog munkálkodni a te életedben. Szoktunk olyan mondani, hogy Isten szeret téged, ha meg vagy térve, ha Istennek a gyereke vagy, ha nem. Akkor is szeret téged az Úr. És tudjátok, mi a legcsodálatos dolog? És a legfontosabb. Nem a te akaratodban vagy itt, hanem Isten hozott téged itt, meg ki vagy választva. Áldott legyen az Úrnak a neve. Jó, szeretnék, hogy imádkozzunk. Hogy kérünk, hogy ez az alkalom, hogy Jézus Krisztus áldja meg, hogy Jézus Krisztus velünk legyen. Kihez mehetnénk, hanem a Jézusra. Halleluja. Imádkozzunk, jó? Drága mennyei Atyánk, a Jézus Krisztus nevében elépetünk, Uram. Uram, közel akarok menni hozzád ma, és kérlek, Uram, áll meg ez a morig név, Uram, aki jött, Uram, hogy téged dicsérjen és magasztalni is. Uram, köszönünk, Uram, hogy ez az a nap, Uram, amit te megszerettél minket, Uram. Köszönöm, Uram, hogy te elébe voltál itt, és megáldotta, Uram, ez a helyiség. Uram, köszönöm, Uram, hogy te most sorok közt jársz, Uram. És egyenként, Uram, megáldott az én testvéreim. A barátkozók, mert édesítjük. Kérlek, Jézus. Adjál nyitott szíveket, Uram, ezen az estén. Befogadott szíveket, Uram. Uram, jöjj a mi életünkbe, Uram. Uram, köszönöm, hogy te vagy a mi mesterünk. Te vagy a mi királyunk, Uram. Te vagy az egész univerzumnak a királynak a királya, Uram. És köszönöm, Uram, hogy te értünk meghaltál, Uram. Köszönöm, Uram. Ez az áldott nap, Uram. Szeretünk téged, Jézus. És kérlek, Uram, áll meg a dicsőítés. A Jézus Krisztus nevében. Áll meg a bizonyságok, Uram. Az ige hirdetés, Uram. És ezen az esten kérlek, Uram, hogy a szabadulás, hogy a gyógyulás, men édesatyánk, hogy érezzen, Uram, minden lelke, minden lélek, hogy te itt jelen vagy, Uram. Szeretlek téged, Jézus. És köszönöm, hogy munkára hívtál minket, Uram. Köszönöm, Uram, hogy gyerekként fogadtál minket, Uram. Kérlek, Uram, áll meg minden gyülekezetet, Uram.
minden pásztor, minden előjáró, Uram, és minden barátkozó, Uram. Áldott legyen, Uram, a Te neved, most is mindörökre. Amen. Szeretem Téged, Jézus. Halleluja. Szeretem, hogy ezen a délután együtt dicsérjük az Urat, jó? Egy szíve, egy lélek az Úrnak. Mert az Úr érted halt meg. Az ő vére elegendő volt ahhoz, hogy megmosson a te bűneit. Dicsőség az Úr Istennek. Hiszem az, hogy a te számodra ma az Isten munkálkodni fog. A te számodra egy nagy alkalom lesz. Hiszen Jézus Krisztus meg fog költözni a te szívedben. Halleluja. Dicsőség neked, Jézus. Uram, mikor rólad álmodom, Uram, Te vagy a tanú, hogy mennyire szeretlek. Én, amíg élek, Tégedet sose felejtlek. Igen, Uram, szeretünk Téged. Míg tart a kegyelmed, Köszönünk, Uram, a kegyelmet. Köszönöm, hogy jelen vagyunk. Köszönöm, Uram, hogy éreztetsz velünk, hogy mennyire szeretsz minket, Uram. Halleluja. Köszönöm, Uram. Halleluja. Szeretünk Téged, Jézus. Halleluja, Uram. Bűneinket megváltotta, véreddel tisztára mostál. Míg tart a kegyelmed, örökkön örökké, Uram, kérlek Tégedért, hadd menjek elé, az a vér, amit fúj, ott fent a Golgotán. Bűneinket megváltotta, véreddel tisztára mostál. Véreddel tisztára mostál. Köszönöm, hogy ezt jelen vagy. Köszönöm, Uram. Véreddel tisztára mostál. Jézus. Dicsőség az Úrnak. Halleluja, köszönöm neked, Jézus. Énekelni fognak a testvérek, és velük együtt mi is énekelnek, jó? Hogy lássanak a menny, ha őrjön a menny, örülmünk is, hogy van egy drága alkalom, ami nagyon nagy öröm lesz a mi számunkra, jó? Dicsőség legyen az Úrnak. Halleluja.